Sziasztok! Én Bánhalmi Kata vagyok, és köszöntelek titeket az Itt vagyok legújabb rövid epizódjában. Reggel felébredsz. Tusfürdő, sampon, arckrém, dezodor, parfüm. És még el sem indult a nap. Egyetlen rutin során több tucat mesterséges vegyülettel találkozunk. Engedélyezettek, polcon vannak, elvileg biztonságosak. De mit jelent az, hogy biztonságos? A legkedvesebb mérgeink című könyvében Szász Máté neurobiológus azt állítja, hogy nem egyetlen anyag a kérdés, hanem a keveredés. Lehet-e ártalmas együtt az, amik külön-külön biztonságosak? Hogyan hatnak ezek az anyagok a hormonális rendszerünkre? És egyáltalán mik lehetnek a hosszú távú hatásaik? A mai rövid adásban azt járjuk körbe, hogy ha már elkerülni nem tudjuk ezeket a kozmetikumokat, hogyan tudjuk őket biztonsággal használni. Tartsatok velünk! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. Megjelent az első könyved, és kedves mérgekként hivatkozol benne a kozmetikumokra. Miért? Legkedvesebb mérgeinként egészen pontosan, és ennek az oka, hogy picit távolabbról kerülje meg ezt a választ. Ugye azért az a mindenki tisztában van, hogy a modern életvitel egyik velejárója, hogy folyamatosan különböző vegyi anyagokat és toxinokat viszünk a szervezetünkbe. És ugye ezek között vannak olyanok, amikről tudjuk, hogy káros, próbáljuk őket elkerülni, és nagyon is tudatában vagyunk fel, hogy hogyan lehet ezeket elkerülni. Ilyenek mondjuk a mikroműanyagok. De senki nem szereti. És azt gondolom, hogy ezektől való megszabadulás lesz kevésbé megterhelő az ember számára, hiszen eleve nem szívesen látjuk őket. De vannak olyan toxinok, amik észrevétlenül kerülnek a szervezetünkbe, olyan módon, olyan termékekkel, amiket rettenetesen szeretünk. És minél több toxin van benne, annál jobban szeretjük. És tipikusan ilyenek a kozmetikai készítmények. A kozmetikai készítmények ma már gyakorlatilag a legtöbb esetben nem természetesek, de amikor boltok polcáról leveszünk, azok teli vannak vegyszerekkel, de el se tudjuk képzelni nélkül az életünket. És minél illatosabbak, minél sejmesebbek, minél jobban puhítják a bőrt, minél különlegesebbek, annál jobban szeretjük és ragaszkodunk hozzá. És amikor kibontunk egy ilyen csomagot, amit ajándékba adsz valakinek, akkor fölragyog a szeme, és ja Isten, mennyire örül neki, és ez így bennem megvilágosodott, hogy úristen, mekkora örömet tudunk okozni valakinek azzal, hogy átadunk neki egy tégennyi toxint. Annyi témával foglalkozol, tényleg rengeteggel. Miért ezt a témát választottad az első könyvednek? Mi a küldetésed ezzel? Ugye négy kisgyerekem van, és nyilván apaként az embernek az aggodalmainak az iránya alapvetően megváltozik. Amikor gyerek voltam, akkor attól féltem, hogy az ágy alól kinyúlik a bohóc, és megfogja a bokámat. Tudod? És ezek az irracionális félelmek, ezek elmúlnak akkor, amikor szülővé válsz, és egyetlen egy dolog kezd el érdekelni, hogy a gyerekeidnek nehogy valami baja legyen. Ugye a diagnosztikában dolgozom, a labordiagnosztikában dolgozom, és hát látjuk azt a kollégákkal, hogy a különböző betegségeknek a gyakorisága az meredeken emelkedik. Olyan betegségek, amik korábban majdnem irodalmi ritkaságok voltak, ma már meglepően gyakoriak, ráadásul egyre fiatalabb életkorban jelentkeznek. Csak az ember óhatatlan is ugye arra gondol, hogy úristen, hozzánk mikor fog becsapni a villám, akkor én ezen elkezdtem őrölni magamat, és elkezdtem utána menni, megpróbálni megérteni, mi történt, mi az oka annak, hogy egy Hashimoto pajzsmirigy-gyulladás, az irritábilis és gyulladásos bélbetegségeknek a gyakorisága már elképesztően magas, és akár 10-valány éves korban kislányoknál tud jelentkezni. Mi történt, hogy 10 évvel ezelőtt ez még nem volt? És amikor végig gondoltam, hogy mi változott az életünkben, az egyik legalapvetőbb változás az elképesztő mértékű intoxikáció, amit elszenvedünk. És ezek a toxinok, ezek értendők kémiai értelemben, és értendők neurológiai, pszichológiai értelemben. Ezért ez igazából egy 3 kötetes könyvnek az első kötete, ami a kozmetikai szerekben lévő toxinokról szól. A következő az információs toxinokról fog szólni, és az utolsó pedig az élelmiszerekben lévő toxinokról. A skincare rutinoknak a korszakát éljük, és hát nekem őszintén egy kicsit fájt ez a témaválasztásod. Ma reggel bementem a fürdőszobába reggel, nem tudom, 5:30-kor, és hát elkezdtem számolni
Arclemosó tonik, kicsi szemszérum, arcszérum, tehát körülbelül 10-nél hagytam abba a számolást, és még nem volt 6 óra, ami nem tudom, mennyire kirívó. Nagyjából hány vegyülettel, hányféle, nem tudom, toxin tartalmazó termékkel találkozik egy átlagember napi szinten? Egy átlagos ember Európában, ha nő, akkor reggel 10-ig átlagosan 160-165 különböző kémiai vegyületet ken az arcára, a testére, férfiak ennek nagyjából a felét. Én nemrég jöttem haza Kenyából, és ilyen repülős utaknál előfordul, hogy a biztonsági ellenőrzés során kibontják a bőröngyeidet. És előttem egy fiatal hölgynek kibontották a bőröngyeit, mert sok volt benne, ugye a kozmetikumunk nem tette be ebbe a nano zacskóba, és így néztem, hogy úristen, hogy pakolta ki a különböző üveget, tégelyt, kencét, tubó, stb. Tudod, hogy mekkora stressz ez utazásnál, amúgy nőknek? Tehát, hogy berakd a kis zacskóba, és hogy minden ott legyen? Igen, és tényleg azon gondolom, hogy úristen, ez tényleg erre mind szükség van? Ezek hova kenni? Tehát hogyan tudja, hogy mikor mit kell kenni? De viccet félretéve, tehát hogy pont ez a probléma, és ezért adtam a legkedvesebb mérgeink címet ennek a könyvnek, mert látható, hogy ezekhez a mérgekhez nagyon-nagyon magas a ragaszkodásunk, sőt, nagyon sok nő gondolja úgy, hogy te is gondolj bele abba, hogyha most azt mondanám neked, hogy fú, te Kata, kiderült, hogy nem tudom, az alapfelvágottat nem eheted soha többet, akkor jó, de most ha kiderülne, hogy nem tudom, nem ehetsz többet kivit, megrántod a vállad, és jó, nem eszünk kivit. De azt mondom, hogy többet nem használsz sminket vagy arclemosót, nem, tehát nem tudod, de ugye nem erről szól a könyv. De amúgy de. Köszi, hogy itt voltál. Nem, tehát ez azért nagyon fog sokunknak fájni. Igen, azért ez nagyon fog fájni, és igazából ez is a célom ezzel a könyvvel. Nyilván tökéletes megoldásokat nem tudok kínálni rá. A társadalmunk úgy változott, meg úgy alakult ki, hogy a nők ma már alapelvárásnak tekintik az erős sminkek használatot, az erős illatok használatot és a folyamatos használatot. Amikor én fiatal gyerek voltam, gimnáziumba jártam, most amikor visszamegyek a gimi tablót megnézem, akkor azt látom, hogy messze nem törődtünk együtt, főleg fiatalkorban a szépségápolásra. Találjunknak olyan volt a haja, amilyen volt, és nem nagyon használtak kozmetikumokat, volt saját szemöldökük, és akkor sminkelte ki magát egy lány, hogyha valami esemény volt. Ma viszont én azt látom, hogy már a kisboltban nem mennek le az emberek, hogy az alap-make-upot föl ne dobják, és ez az alap-make-up ez egyre durvábbá válik. Van már olyan trend, ami az ilyen minimál rutinokról szól, meg nagyon lecsökkenti ezt, de alapvetően mindannyian használunk termékeket. Mi a különbség a között, hogy valami engedélyezett, tehát hogyan lehet valami engedélyezett, miközben mondjuk nem biztonságos? Szerintem ez a legfontosabb gondolata ennek a könyvnek, hogy azt szeretném megértetni a kedves olvasó, arra szeretném felhívni az embereknek a figyelmét, hogy attól, hogy egy termék úgymond engedélyezett, nagyvállalat gyártja, hivatalos csatornákon értékesítik, nem biztos, hogy biztonságos. És ez egy nagyon fontos, nagyon nehéz gondolat, ugyanis mi, ugye a modern ember, a fogyasztási szokásunk olyan szinten körbe vannak véve biztonsági garanciákkal, tudod, már a liftnek is nem több kábele van, meg minden, tehát hogy az emberben van egy olyan érzés, hogy ami az én kezembe kerülhet, az már annyira sokszorosan ellenőrizve van, hogy ott minimális a veszélyforrás. És amikor elektronikai eszközt vásárolok, tudom, hogy biztos, hogy nem fog megrázni, mert hát nyilván, hogy valaki 1000-szer letesztelte, hogy megrázhat-e. És azt gondolom, hogy ez minden esetben így van. A kozmetikai termékeknél az európai szabályozás alapvetően eltér az Egyesült Államokbeli szabályozás, az európai sokkal szigorúbb szabályozás, és alapvetően preventív szemléletű. Tehát az EU-ban az a vezérlő elv, hogy ha nem tudjuk, hogy egészen biztosan biztonságos, akkor nem engedjük a használatát. De van egy nagyon fontos tényező, amit meg kell értenünk. Amikor nagypapám gyerek volt, akkor a világon összesen 200 000 fajta vegyületet engedélyeztek használatba. Ez most 200 millió. Tehát egyetlen emberöltő alatt 1000-szeresére nőtt a használt vegyületeknek a száma. És egy kozmetikai termék például lehet veszélyes úgy, hogy az összetevői külön-külön mondjuk biztonságosak, de együtt valamilyen olyan hatást indítanak el, ami veszélyesnek nézve?
Pontosan, amit a kozmetikai szereknél ugye vizsgálnak, mindenfajta termékbiztonsági teszteken vizsgálnak, az az adott hatóanyagnak az önálló hatása. Tehát fogják most már nem megereket, de fogják a kísérleti modelleket, és alkalmazzák azt az egy hatóanyagot. A probléma az, hogy mi nem egy hatóanyagot használunk, hanem, hogy mondtam, 168-at vagy 165-öt csak reggel 10-ig. Ez egy olyan, ugye ezek között a vegyszerek között interakciók vannak. Kémiai interakciók is, ezek jelenleg még technikailag is nagyon nehezen kutathatók le. Amikor koktélhatást kutatnak, most kezdték el az EU-ban is egy pár éve a koktélhatást, most kezdték el kialakítani a törvényeket, hogy majd a jövőben kötelezik a cégeket, hogy koktélhatást vizsgálják néhány 5-10 vegyület kombinációjában, de nem 160 vegyület kombinációjában. A másik, ami szintén egy rejtett veszélyforrás, hogy ugye mennyi ideig használjuk ezeket a vegyületeket. Gyakorlatilag életünk végéig folyamatosan. Amikor kísérleti modellben vizsgálják, hogy egy adott szer ártalmas-e, azok akut dózisokban vagy egy rövid ideig tartó alkalmazás során tudják vizsgálni. De itt azt kell megértenünk, hogy a mérget a dózis határozza meg. Tehát nem mindegy, hogy hány félét kenek egyszerre magamra, mekkora dózisban, és milyen hosszan alkalmazom ezt. És ez a több éven keresztül monoton alkalmazott intoxikációnak a hatása nagyon nehezen vizsgálható. Nézzünk rá ezekre a hatásokra itt, akár hormonális szempontból, akár bármilyen más egészségügyi szempontból. Mivel kell számolnunk, hogyha nem hagyjuk abba az ipari kenegetését a testünknek? A kozmetikai készítményekben vannak olyan hatóanyagok, amikor sejtjük, hogy károsak, és szándékosan tesszük bele, mert van valami nagyon fontos tulajdonsága, és vannak olyanok, amiket nem szeretnénk beletenni, de beoldódnak mondjuk a csomagolóanyagból. A leggyakoribb mellékhatások, amiket látunk, a legnagyobb kategória a hormonrendszerre ható vegyi anyagok, ezek az endokrin diszruptorok, tehát hormonrendszert felborító anyagok. Ezeknek a többsége vagy az ösztrogén receptorokra hat, vagy a pajzsmirigyünkre hat. Ugye talán emlékszünk a triklozán nevű vegyületre, ami a Colgate Totalnak volt a nagy ilyen baktérium ölő hatóanyaga. Az egy olyan antibiotikus hatású vegyszer, amire azt ígérték, hogy a baktériumok 99, nem tudom hány százalékát megöli, és beletették a fogkrémekbe, mert akkor milyen jó kipusztítani a szájflóránkat, beletették a szappanokba, hogy akkor teljesen steril lesz a kezünk. De kiderült, hogy ennek a triklozánnak a szerkezete nagyon hasonlít a pajzsmirigy hormon szerkezetéhez, megváltoztatja a pajzsmirigy funkciót, megváltoztatja a pajzsmirigy működését, nemrég kiderült, hogy ez tartósan. A változás akkor is megmarad, amikor már nem használjuk ezt a készítményt. És éppen ezért a hatóságok elkezdték ezt korlátozni, tehát például szappanokban már nem található meg, de fogkrémekben még mindig megtalálható. Vannak olyan hormonhatású anyagok, mint a ftalát, vagy a BPA, vagy a parabének, és ezeknek is van ösztrogénszerű hatása, amelyeknek az ösztrogén receptort aktivál, tehát ösztrogén hatása az gyengébb, mint az általad termelt ösztrogénnek a hatása, de egyrészt folyamatosan hatnak, tehát lifetime jelen vannak, másrészt egy picikét máshogyan aktiválják az ösztrogén receptorokat, mint az általunk termelt természetes ösztrogén. Ennek egyrészt az a problémája, hogy igencsak beleszól a szex a nemi életünkben. Ugye gondoljunk bele, hogy egy felnőtt nőnél vagy férfinál sem mindegy, hogy mekkora az ösztrogén szint, de ezt kisgyerekek is kapják. Ezt magzatok is kapják. Ma már a parabének vagy a ftalátok, tehát a ftalátok a lakossági vizelet 100%-ában kimutathatók. A gyermekek vizeletében is körülbelül 100%-ban kimutatható. Nem nagyon van olyan ember, akinek ne lenne benne a vizeletébe. Tehát gyakorlatilag úgymond gyógykezelünk, hormonhatású szerrel kezelünk társadalmakat, anélkül, hogy ebbe beleegyeztek volna. Ugye az egyik probléma az, hogy megváltoztatja a nemi működéseket. Egy férfinál, ha megemeljük az ösztrogén szintet, csökken a tesztoszteron szint, ha ezt gyermekkorban tesszük, akkor szervi elváltozásokat okoz agyban és az ivarszervekben is. A másik nagy probléma az, hogyha belenyúlunk az ösztrogén egyensúlyba, akkor nagyon-nagyon komolyan kockáztatjuk a daganatoknak a kialakulását. A szervezetünkben vannak olyan vészfékek, amik arra hivatottak, hogy ha egy sejt elindulna a daganatos elfújolás irányába, akkor ezt érzékelik és behúzzuk. A könyvben ezek egy picit részletesebben le vannak írva, de az a lényeg, hogy ezeket a vészfékeket blokkolja ez az ösztrogén hatás. Tehát az a probléma, hogy nem csak a hormonrendszerünkre hat, hanem konkrétan daganatos kockázatot is nagyon nagy mértékben megemeli. És hát vannak olyan anyagok, amik pedig direkt rákkeltőek, vagy legalábbis nagyon gyanúsan rákkeltőek. Ugye gondoljunk arra mondjuk a titándioxidra, ugye amiről a vizsgálatok azt mutatják, hogy ha bekerül a szervezetünkben, akkor rákkeltő. A titándioxidot egyetlen egy dolog miatt használjuk, hogy ez egy vakítóan fehér festékanyag. Egy vakítóan fehér. És amikor a napkrémekbe beletesszük ezt a titándioxidot, azt gondoljuk, hogy nem szívódik fel a bőrünkön keresztül.
de ezt csak gondoljuk, ez egyáltalán nem biztos, a nanorészecskék lehetséges, hogy felszívódnak. De ezt úgy kell elképzelnünk, hogy itt az arckrémtől kezdve a sampon, hajpakolás, sminkek, tehát hogy itt minden, amivel kapcsolatba kerülünk, az elkezd kvázi így, hogy mondjam, egy ilyen krónikus folyamatot elindítani a mennyiség, tehát a folyamatosság vagy a mennyiség által. Azért kérdezem ezt így, mert ezt annyira nehéz egyelőre befogadni, mert talán a táplálkozással kapcsolatban már meg tudtuk érteni sokkal jobban, hogy a feldolgozott élelmiszerek, meg különböző adalékanyagok mondjuk milyen hatásokkal bírnak. Ezt most megérteni és elfogadni és átalakítani a bőrünkön, ez egy nagyon új feladatnak tűnik. Igen, ez egyébként pontosan így van, tehát most érünk. Úgy szoktam ezt magamnak elmagyarázni, hogy olyan, mint amikor nézzek egy krimit, egy kalambót, és én már tudom, hogy ki a gyilkos, csak még nincsen meg hozzá a bizonyíték, és még nem tudják letartóztatni, és ezért ő még most gyilkol. Ezekről a vegyületekről előbb-utóbb, ezeket intenzíven kutatják, és tehát gyűjnek folyamatosan a bizonyítékok, és előbb-utóbb sziklaszilárdak lesznek a bizonyítékok, és akkor be is tiltják. A parabénekkel is ez történt. De nem tudják tökéletesen korlátozni a használatukat, mert nagyon nagy szükség van rájuk. Gondolj bele, csak gondolj egy kézkrémre, amiben mindig így belenyúlsz, és hát, hogy a kezed teli van baktériumokkal, gombákkal, stb. Azzal átfertőzöd a kézkrémet. Ha a kézkrém nem lenne tartósítva, akkor egy baktérium tenyészet alakulna ki benne, és amikor bekened a szemedet, akkor egy fertőzést vinnél át a szemedbe, és lehet, hogy megvakulnál. Tehát tényleg kell kezdeni ezzel a jelenséggel valamit. A probléma az, hogy ezt fölkened az arcodra, és folyamatos expozíciót kap a szervezeted. Amit még ugye nem beszéltünk róla, de van egy, ami nagyon megnehezíti az eset vizsgálhatóságát és az objektív megítélését, hogy nem vagyunk egyformák, nem egyformán vagyunk érzékenyek ezekre a vegyületekre. Egyrészt genetikailag is eltérő a bőrünk. Van egy filagrén mutáció. Filagrén ez egy fehérje a bőrben. Akinek egy filagrén mutációja van, ami a lakosság 8-10%-ánál előfordul, azoknál porózusabb a bőr, és könnyebben átengedi az anyagokat. A bőr áteresztés különbségben akár 100-szoros különbségek is lehetnek egy-egy ember között. Tehát nem ugyanazt szívja föl a te bőröd, és nem ugyanazt szívja föl az én bőröm. Ez a táplálkozásban ugyanígy van, nem? Tehát máshogy működünk. Gyakorlatilag ilyen máshogy működünk, és ezt nagyon nehéz standardizálni és vizsgálni. Ráadásul vannak olyan vegyületek, amik úgy fokozzák a toxicitást, hogy nagyon nagyban fokozzák a toxinok felszívódását. Tehát vannak úgynevezett penetráns vegyületek, amivel ha bekenem a bőrömet, megnyitja a pórusokat, és a másik kozmetikumban, amit használok, lévő toxin sokkal nagyobb hatással jut be a szervezetembe. És ezt ugye nem nagyon tudják vizsgálni az engedélyeztetési eljárás során. Gondoljunk csak arra, hogy a dunsztkötés, a párakötés akár 100-szorosára tudja növelni a transzdermális felszívódást. És akkor... Ezért szokták zsírégetésnél például szerintem elég. Igen. Nem akarom ezt a témát is behozni, de... Próbálom elfelejteni a gondolatot, igen. De hát most gondold arra, hogy mondjuk amikor a lábadat bekened egy gomba elleni készítménnyel, és aztán bebújsz a cipőbe, hogy gyakorlatilag egy párakötés alakul ki. A bőröd puha lesz, folyamatosan nedves lesz, és az a krém onnan nem megy sehova. Annak a felszívódása sokkal intenzívebb onnan a lábadról, mint mondjuk, ha a kezedet kented volna be. És ezt krónikusan alkalmazod, akkor ez bekerülhet a szervezetedbe. Ki az, aki ebben a helyzetben a fogyasztóra vigyáz? Tehát ha zajlanak kutatások, de még nem annyira sziklaszilárdak, hogy ez befolyásolja azt, hogy milyen termékek kerülhetnek a polcokra, akkor tulajdonképpen ami kint van, én arról honnan tudom, hogy megvehetem, vagy nem, vagy egyáltalán mik lehetnek a szempontok a döntéseimben? Az Európai Unióban sokkal nagyobb biztonságban vagyunk, mint bárhol a világon. Az EU gyakorlatilag az ország, amikor a leghumánusabban vigyáz a fogyasztóra, és hogyha egy hatóanyagról tényleg alapos a gyanú, akkor inkább betiltják. Az EU-ban körülbelül 2500-2800 kozmetikai vegyület van tiltva, ebből az USA-ban mindössze 11. Tehát akkor megveszed a nagy amerikai brandeknek a termékeit, akkor biztos nagyon márkás, meg biztos nagyon jó hatású kozmetikum, de tudjál róla, hogy ott egészen más szabályokat alkalmaznak, és jóval kevésbé köti őket a törvény. Az EU-ban van egy pozitív lista, tehát létezik a gyártók számára egy olyan lista, olyan vegyületekről, amiket megvizsgáltak, és használhatónak és biztonságosnak ítéltek meg. A probléma az, hogy olyan ezek a vizsgálatok mennyire voltak alaposak. A koktél hatással jelenleg még nincsenek vizsgálatok. Ezekre a felszívódást fokozó hatásokra jelenleg még nincsenek vizsgálatok.
vannak gyógyszerinterakciók, tehát van olyan, hogy mondjuk a szervezet képes lebontani az ösztrogéneket, de ha szedek olyan gyógyszert, ami akadályozza az ösztrogénnek a lebontását, akkor a bőrömön keresztül felszívódó ösztrogén hatású anyagoknak egészen más lesz a hatása. Ezeket mind nem tudja vizsgálni a hatóság. Egyébként rendszeresek a visszavonások, tehát az EU-ban talán most tavasszal is volt vagy tavaly évvégén is volt például egy körömlakban egy hatóanyagot be kellett tiltani, mert kiderült, hogy a gőze belélegezhető volt, és problémát okozott, és akkor ilyenkor az EU mindig azonnal igyekszik ezeket kivonni. Ugye azt kell tudni, hogy egy ilyen kivonás nem jöhet végre létre az egyről a kettőre, tehát több évnyi moratóriumot kell adni a cégeknek, hogy egy másik hatóanyaggal helyettesítsék. És a probléma az, hogy ha helyettesítem egy másik hatóanyaggal, akkor egy újabb ismeretlen tényezőt hoztam be az egyenletbe. Tehát akkor lehet, hogy arról is ki fog derülni egy pár év múlva, hogy nem túl egészséges. És akkor nekünk mit kell? Tehát hogyan kell ebben tájékozódnunk? Meg egyáltalán, tehát ki lehet-e jelenteni, hogy mik azok, amiket biztosan nem szabad ma megvennünk, és hogy hogyan tudunk tájékozódni ebben az egészben, hogy mi az, amit magunkra tehetünk? A legveszélyesebb anyagok nincsenek feltüntetve a kozmetikumokon. Egyrészt azért, mert szennyezőként kerülnek be, másrészt azért, mert ugye gyakorlatilag ezek a parfümök, ezek az illatanyagok, ezek ipari titkok. Nem lehet tehát egy parfümről sosincs ráírva az összetevője, mert akkor bárki le tudná másolni. És a törvény lehetővé teszi a gyártók számára, hogy ezeket a speciális hatóanyagokat illatanyagok címszó alatt, fragrances címszó alatt ne hozza nyilvánosságra. Tehát amikor olvasod a krém összetevőjét, ott van, hogy illatanyagok. De ebben az illatanyagok menüpontban egyébként lehet, hogy egy talát is belefér, ami egy illatfixáló anyag, de masszívan ösztrogénszerű hatása van. És pontosan tudjuk, hogy tehát az nem kérdés, hogy ösztrogénszerű hatása van, de nem kötelező feltüntetni. Tehát valójában a fogyasztó, amikor bemegy egy illatszerboltba, akkor akármilyen nagyítót visz magával, és akármilyen alaposan olvassa el, nem fogja tudni megmondani, hogy melyik készítmény, ami konkrétan veszélyes, de vannak intőjelek. Tehát például ha vízállósítani akarunk egy sminket, azt akarjuk, hogy nem mosódjon el egy csókáló rúzs, ahhoz bizony olyan úgynevezett örök vegyületeket, a PFAS vegyületeket kell alkalmazni, amik nem nagyon képesek lebomlani, és amiről tudjuk, hogy rákkeltőek, és ezek fogják azt a szép fényt adni ennek a sminknek, és ezt a nagy tartóságot. Tehát, hogyha nagyon tartós sminket vásárolunk, akkor szinte biztos, hogy vannak benne kockázatos anyagok. Ugye azt is látjuk, hogy például nagyon sok anyag, amit aeroszol formában, hajlakkok, spré, stb. Alkalmazunk, azt a hatóság úgy vizsgálja, mintha tehát a bőrön kereszti felszívódását vizsgálja, de egyébként be is lélegzett. De a belélegzést nem vizsgálják. És belélegezve sokkal nagyobb károkat tud okozni, tehát a tüdő sokkal érzékenyebb. Őszintén nagyon nyomasztó ezt hallgatni, mert ez... Örülök neki, ez volt a célom. Igen. Hogy ebből én azt szűröm le, hogy nagyjából sem, tehát hogy valamire rá van mondjuk írva, vagy bőrgyógyászatilag tesztelt, vagy cruelty free, vagy bio, azok például védelmet biztosítanak, vagy ez is csak egy ilyen... Ez egy nagyon-nagyon jó mondat, vagy kérdés, mert tehát nincsen jogilag szabályozva, hogy mit jelent a bőrgyógyászatilag tesztelt. Nincsen jogilag szabályozva, hogy mit jelent a korallzátony free vagy biztonságos napkrém. Tudod, a napkrém tönkreteszi a korallzátonyokat, és akkor van ilyen, hogy reef safe, tehát hogy korallzátony biztos krém, de hogy ez bárki ráírhatja, mert nincs egy olyan hatósági norma, hogy akkor írhatod rá, hogyha nem tartalmaz benzofenon 3-at például. Ez nincs. A klasszikusra is ráírhatod. Tehát ez ilyen szempontból nem jelent megoldás. Ami megoldás jelentett az, hogy tudatosítod magadban, hogy minden egyes pumpálás, minden egyes kenés potenciálisan kockázatot hordoz, és ennek a tudatában élsz, ennek a tudatában vásárolsz, és reggel ennek tudatában hozod meg a döntéseidet. Mondok egy egyszerű példát. Én például teljesen illatmentes tusfürdőt használok, teljesen illatmenteset, mert az a 2 perc vagy 3 perc, amit reggel zuhanyzással töltök, nagyon jól el vagyok illatok nélkül. Tehát nekem nem kell, hogy nem tudom, datolja illatú legyen, vagy akármilyen illatú legyen a tusfürdő, nekem tök jó, úgyis lemosom. Tehát mi az Istennek? Miért nem jó egy átlátszó vagy fehér tusfürdő, miért kell, nem tudom, neonzöldnek lennie? Teljesen fölösleges. Olyat keresek, amiben ez nincsen benne. Amúgy ez mennyire egy új keletű jelenség, hogy az emberek az egészségük rovására próbálnak vonzóbbak lenni? Gyakorlatilag egyáltalán nagyon jó a kérdés. Egyáltalán nem új keletű kérdés, mindig is ilyenek voltunk. A legelső sminkek azok voltak a legmérgezőbbek. Az egyiptomiak használták ezt a fekete szemfestéket, kohlnak hívták,
ez egy ólomvegyület, és az ólom az bizony felszívódik, ráadásul a szemüket festetik, ugye a könycsatornán keresztül bemosódik, és az soha nem távozik a szervezetedből, és mind nehézfém, minden sóly az ólomacetát abszolút mérgező. Amikor most megröntgenezik a mumiákat, akkor a mumiák csontján még mindig látható az úgynevezett ólomvonalak, tehát látható, hogy használták ezeket. De nézd, a szépség története során használtunk ólomvegyületet, higanyvegyületet, arzént. Tehát, hogy tulajdonképpen a maga a szépség, hogy mondjam, égisze alatt mérgezzük magunkat. Hát gondolj bele abba, hogy amikor ugye most a barna bőr a divat, de nagyon sokáig a fehér bőr volt a divat, mert azt ugye a munkából való illő távolmaradását egy hölgy azzal szimbolizált, hogy az ő bőre az makulátlan, puha és hófehér. Tehát ő nem volt kint, nem szedett almát, ugye? Tehát ő nem lett lebarnolva, és úgy fehérítették a bőrüket, hogy arzén tartalmú ostyákat rákcsáltak. Az arzén egy akut intoxikációt okozott, és a toxicitás miatt ugye ő neki hány ingere lett, és elsápadt. És ettől lett szép sápadt a bőre. És amikor elment randevúzni, akkor arzén mérgezésben neki folyamatosan hány ingere volt, de közben bájosan mosolygott, mert amúgy meg biztos volt, hogy nagyon mindenkinek tetszik, hogy ilyen szép fehér a bőre, de csak azt nem értem, miért nem vágták fel az erejéket, akkor szépen le lehet sápadni gyakorlatilag. De figyelj, tehát ennek elképesztő történelme van, hogy miket használtak a nők azért, hogy szépek, a belladonnázás. Ugye van az atropin, ugye az atropa belladonna nevű növényből származik. A belladonna azt jelenti, hogy szép asszony. Ez egy olyan vegyület, amit becseppentenek a szemünkbe, és ennek van egy paraszimpatikus idegrendszerre ható hatása, és ez kitágítja a pupillákat. De ez egy akut mérgezést okoz. Hát akkor igazából az, hogy mi kenegetjük magunkat, az egy ilyen teljesen, már ilyen könnyed verziója az önmérgezésnek. Nem félsz attól, hogy meg fognak lincselni? Tehát, hogy már elnézést ezért a kérdésért, de azért ez olyan szinten fáj szerintem nagyon sokunknak. Nem tudom, mik az első visszajelzések a könyvre? Így szól talán jobban a kérdés. Ez a könyv tulajdonképpen a toxikológiáról szól, de tettem egy kísérletet, hogy ezt igazából egy regényformátumban öntöttem. Tehát ebben van... Tehát, hogy ebbe benne van Kleopátra, ebbe benne van a KGB, benne van Todor Zsivkov, tehát hogy próbáltam második Erzsébet, Józsefin Napóleon feleséget, tehát próbáltam Gábor Zsazsa, tehát próbáltam tehát aki ismer engem tudja, hogy imádok sztorizni. A történetek az életem gyakorlatilag, és próbáltam egy ilyen izgalmas történeti háttérbe keríteni az egészet, hogy szórakoztató és olvasmányos legyen. Ezt szántam bocsánatkérésű gyakorlatilag azon hölgyek számára. Próbáltad szórakoztatóan átadni ezt az egészet. De egy zsilletpengét mégsem csomagolhatunk hozzá a könyvhöz gyakorlatilag, de próbáltam szórakoztatóvá tenni. Egy biztos, hogy az emberek nem szeretik, amikor megmondják nekik az igazságot, de én most megint visszamegyek arra a mondatra, amivel kezdtük a beszélgetésünket. Én egyébként egy labordiagnosztikai cégben ülök, és évi 20 millió laboradatot látunk. És ezek az eredmények rettenetesen elkeserítőek. Tehát azt gondolom, hogy sajnos ideje szembenézni a valósággal, sőt, lehet, hogy már el is késtünk vele. Ne felejtsük el, hogy ezek a vegyületek akkor is velünk maradnak, ha abba hagytuk a használatát. Mi a legeslegfontosabb üzenete a könyvednek? A legfontosabb üzenetem szerintem az, hogy senki sem fogja garantálni a biztonságodat. Tehát ne próbáld outsourcingolni, ne próbáld áthárítani másra ezt a felelősséget, a te egészségedért csak te leszel felelős. Nagyon köszi, Máté, hogy itt voltál. Köszönöm a meghívást. A nézőinek és a hallgatóinak pedig köszönöm a figyelmet, az Itt vagyok egy hét múlva folytatódik, addig is ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, és a social media felületeiken pedig kövessetek be minket. Sziasztok! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával.